Tehát azt mondod be, például bemondod azt, hogy Béki Nándor, kettes számú, Bodnár Gábor cserkész csapat Boston. Jó? Ezt mindenki bemondja, hogy a zsűri tudja. Amikor elmondtad és kész vagy, egy picit meghajolsz, visszamész a helyedre, nem szoktunk kiabálni, és nem szoktunk tapsolni két vers között, hanem majd amikor szólok, hogy most kész van egy csoport, akkor lehet egy nagyot tapsolni. És még egy dolog, hogy fogunk harcolni a sárkány ellen? A zsűri tudja? A zsűri, szerintetek mit lehet csinálni egy ilyen sárkányon? Azért van itt, hogy megegye a szavalókat. Adjunk neki sütemény. Adjunk sütemény, kenyerezzük le. Igen. Hát nagyon jól kell mondani a verset. Nagyon szépen. Ha nagyon szépen mondjátok a verset, akkor elaltatjuk a fejeit, és akkor nem tud megenni minket. Ha minden... nagyon szépen mondjátok, akkor majd mondjuk, hogy elalszik egy feje, vagy sem, jó? Na majd figyeljük, jó? Mondja, jó? Jó. Akkor elkezdjük, van-e valakinek kérdése? Sárkány, van kérdése? Melyiket lehet megenni már? Egyiket sem. Nagyon fontosak. Az egész csapat. Zsűri, nektek van kérdésetek? Egy dolgot szeretnék mondani, hogy nézzük azt is, hogy milyen jól mondjátok a verset, mennyire szabatosan, mennyire szépen a szöveg szerint mondjátok, hogy álltok ki, és milyen az egyenruhátok, jó? Tehát akinek van egyenruhája, ülje be szépen a nadrágba, vagy a szoknyába, ezeket mind fogjuk nézni, jó? Aki cserkész, annak cserkészbe kell lenni, jó? Jó. Ez a körzeti is nézni fogják, jó? Tehát négy dolgot nézünk, a fellépést, a verstudást, a szép kiejtést, és az átélés, ez mind át, jó? Tehát ez mind lépjük, hogy nagyon szépen csináljátok. Figyeljetek, hogy a sárkány is csöndben lesz a szavalatok alatt, jó? Csak az beszél, aki a verset mondja. Például most Gabriella, és 6 vagyok, és a vers, és mit mondok? Csukás István egérmese. Dolgott az egér, sosincsem sréskenyér, hogy mondom, ezért dolgott az egér. A bolba bandukot, csukva volt a bot. Hogy mondom, úgy volt, csukva volt a bot. Végül is mit csinált? Hát, morzsát ágicsát. Egyebet nem csinált, csak morzsát ágicsát. El is altattál. Köszönjük szépen. Látod, ez a feje elaludt. Visszamert a helyedre. Köszönjük szépen. Az a neve... Téz. Jó. Egy boszorka van, 3 fia van, iskolába jár az egy, másik bocskot varni megy, a harmadik itt a padon, a dúdáját fújja nagyon, de szép hangja van. Danna, danna, dan. Danna, danna, dan. Danna, danna, dan. Bős Sándor a kutyatár. Halap utca, 3 alatt, megnyílott a kutyatál, síppal dobbal megnyitotta, kutya fülű alatt áll. Kutyatál, kutyatál, kutya fülű alatt áll. 20 forintért talka kutya, 10 fehér kutya jár, törzsvevőknek 5 forintért kapható a kutya már. Kutyatál, kutyatál, kutya fülű aladdál. Zsüri, mit gondoltok a sárkánynak? Ez működött? Bizony. Azt hiszük, hogy... Leo, ügyesen elaltattad a sárkánynak a fejét. Köszönjük szépen. Kisöccsem. Ez igen. Bálint Luisa. Um,
Icili-picili, Moritz Zsigmond, icili-picili. Hol volt, hol nem volt, volt egyszer egy icili-picili házacska. Ott lakott egy icili-picili kismacska. Volt annak két icili-picili kisökre, rákaptak egy icili-picili kis tökre. Csizmát húz az icili-picili kismacska. Hová lett az icili-picili barmocska? Bejárja az icili-picili kis erdőt, s nem leli az icili-picili tekergőt. Bejárja az icili-picili kaszálót, s nem látja az icili-picili kószálót. Rátalál egy icili-picili kis tökre, bánatában icili-picili meglökte. Felfordult az icili-picili tököcske, benne a két icili-picili ökröcske. Megörült két icili-picili ökrének, vége van az icili-picili mesének. Nagyon jó volt. Mit gondol a zsűri a sárkány szerintetek? Ezt a kis csekkéket lehet enni? Nem, öt nem, légy szíves. Elaludt a fejed. Igen, inkább, hogy ő nyert szerintem, és elaltatta a fejedet. Csóri Sándor, Csóra kutya. Ha hiszitek, ha nem is, volt egy kutyám nekem is. Piros volt az orra, lapuleve nagyföle, lelógott a portba. Csóra egy kutya volt, hol sugáron lovagolt. Csillagfejű csíkokat terelt udvaromba. Csodálkoztok, elhiszem, nem láthatta senki sem. Félkém sísen róla, én is csak egyszer láttam, úgy álmodtam róla. Szerintem lehullott a sárkánynak, elaludt megint egy feje. Elaludt még egy feje? Elalszik hát, egy? Én nem tudom, meg hogy vagytok. Szerintem, mit gondoltok, zsűri, elaludt egy feje megint? Igen. Hát a Sándor. Mikék a jég, zsúdföld felett, kék igat. A hangos pacsit a fügyes, talában napot kicsalta, a napjára dönöködve néz. Kék a ég, mi zsódaföld? Zsódaföld, kék a ég. És én úgy sűrt mondok, hogy döbentőben a sükrőben van kádánsiákat falvok. Egyre álmosabb itt a sárkány. Zelk, Zoltán, Akkopákom. Egyszer régen az ékámon született egy ákombákom. Hát egyszer csak látom, két lábra áll az írkámon. S úgy indul el ákombákom. Azt hittem, már sose látom, oly messze ment ákombákom. De mikor az erdőt járom, két lábra. Ő az ákombákom, s rajta van a nagy kabátom. Szólok hozzá, ákombákom, miért vitted el a kabátom? Eső esik, mindig ázom, hideg szél, hogy mindig fázom. Légy olyan jó ákombákom, add vissza a nagy kabátom. S képzeljétek, jövő nyáron eljött hozzám ákombákom, s visszaadta a nagy kabátom. Igen. Már csak két fejem van. Lehet, hogy visszanőnek, nem tudom. A nevem az Marci, Szabó Lőrinc nyár. Nyár, kert, csöntél, ég, föld, fák, szél, méh, tönk, kék, fár, bókring, létszál. Jó itt, nincs más, csak a kis ház. Kint csönt és fény, bent te meg én. Nagyon jó.
Sárkány bajban van szerintem. Mit gondoltok, zsűri? Hát nem marad feje a végén, amíg elalszik. Hát még egy van. Talán a Liliennek van. De ne edd meg a Lilien. Hát meglátjuk, hogy hogyan szóval. Meglátjuk. Jó. Vállalod a felelősséget? Jó. Adi Endre, karácsony. Harang csendül, ének zendül, messze zsong a hála ének. Az én kedves kis falumban karácsonykor magába száll minden lélek. Minden ember szeretettel borul földre imádkozni. Az én kedves kis falumba a messiás boldogságot szokott hozni. A templomba hosszú sorba indulnak el ifjak vének. Az én kedves kis falumban hálát adnak a magasság istenének. Mintha itt len a nagy Isten szent kegyelme súgna szállna. Az én kedves kis falumban minden szívben csak szeretet lakik máma. Bántja lelkem a nagyváros durva zaja, de jó volna ünnepelni odahaza. De jó volna tiszta szívből úgy, mint régen fohászkodni, de jó volna megnyugodni. De jó volna mindent elfeledni, de jó volna játszadozó gyermek lenni. Igaz hittel, gyermek szívvel, a világgal kibékülni, szeretetben üdvözölni. Ha ez a szép rege igaz hitté válna, ó, de nagy boldogság szállna a világra. S a gyarló ember lenne újra, talizmánja lenne a szomorú útra. Golgota nem volna ez a földi élet, egy erő hatná át a nagy mindenséget. Nem volna más vallás, nem volna csak ennyi, imádni az Istent és egymást szeretni. Karácsonyi rege, ha valóra válna, igazi boldogság szállna a világra. Ez egy nagyon erős szavaló csoport volt. Hogyha visszagondolunk az utolsó versenyre, van, aki még olyan kicsi közületek, hogy még azon nem is tudott szavalni. Nagyon-nagyon örülünk, hogy most már ennyien szavaltok. Képzeljétek el, hogy most elmentek majd cserkészkedni, bejönnek a nagyok, és azok, akik jövőre egy picit nagyobbak lesznek, jövőre már a nagyokat is meghallgathatják. Jó? Szóval nagyon köszönöm a sok-sok tanulást, a sok-sok gyakorlást. Nagyon köszönöm, hogy kimertek jönni ide a mikrofonhoz. Nem könnyű, ugye? Az ember olyan, hogy is hívnak, milyen nevem, ki írta, olyan sok mindenre kell emlékezni. De jövőre is gyertek. Sárkánnyal mi lesz? Mit gondoltok? Szerintetek a sárkány utolsó feje, mert szerette volna. Elalud! Elmegy a sárkány. Ez nagyon klassz, mert akkor nem tudták elvinni a verseinket. Szóval azért jó, hogy a sárkányt elküldtük. Még egyszer, a kicsitnél elmondtuk. Az a lényeg, hogy határozottan gyerekik, ne érezze senki rá, tehát minden ilyen mit tudunk. Ez nem baj. Azért van ez az egész verseny, megtanuljunk kijönni. Ide állhatsz, foghatod a kezedbe a versedet, és nyugodtan ránézhetsz. Tehát, hogyha úgy érzed, hogy nem teszem, akkor egyszerűen ránézel, belepillantasz, és tovább mondod. Jó? A világ nem dől össze, a zsűri látott már ilyet. Jó? Használjuk. Tehát az első, hogy határozottan gyere ki, szépen kihúzod magad. Nem így állok ide, hanem rendesen. A második, amit figyelnek, hogy tudjad a szöveget, és hogy milyen átéléssel, milyen lelkesedéssel adod elő, jó? Tehát ne csak azt mondod, hogy hanem lelkesen, hogy öröm legyen téged, mintha mesélnél, jó? Még egy jó hír, a kicsiknél még itt volt a sárkány, sok-sok feje volt, és emlékszel, Lilia, mi történt a sárkányon? Elaludt. Szóval a kicsik minden sikeres verse után a sárkány egy feje elaludt, úgyhogy nem tudta ellopni a verseket. Most nem mondom meg, hogy a terembe ki a sárkány, mindenki nézze magába, és nem engedjük ellopni, jó? Ne engedjük ellopni, hogy mindenki úgy szavaljon, hogy ne engedjük ellopni a sárkánynak, ne lopja el a magyar verseket. Vigyázni kell. Na most ti az a csoport vagytok, utolsó gondolat, akikből a legjobbak jöhetnek majd Connecticutba a körzeti versenyre. Úgyhogy úgy is szavaljál, hogy már arra gondolsz, hogy ezt Brunswick, Garfield, New York, Washington, ők is fogják hallani. Jó? Nagyon klassz lesz. Jó. És emlékeztek, hogy óriási díjért folyik a verseny. Favaló verseny.
Nem nézheted meg, de ide teszem, mert... Csak akkor, ha megnyered. Meg kell nyerni hozzá. Tehát a Bodnár Gábor figyelminket, és a favaló versenyen vagy. Amikor kijössz, bemondod a neved, várost, csapatot. Jó? Szia, én vagyok a Félix, és most a Morisi pont pici-pici felmondom. Hol volt, hol nem volt, volt egyszer egy pici-pici házacska. Ott lakott egy pici-pici kis macska. Volt annak egy pici-pici kis tőkre, rákaptak egy pici-pici kis őkre. Csizmát húz az pici-pici kis macska. Hová lett az pici-pici barmocska? Bejárja az pici-pici kis erdőt, s nem leli az pici-pici csekergőt. Bejárja az pici-pici kaszálót, s nem látja az pici-pici hosszálót. Rátalál egy pici-pici kis tőkre, bánatában pici-picit meglökte. Felfordult az pici-pici tökröcske, benne a két pici-pici ökröcske. Megerült a két pici-pici ökrének, vége van az pici-pici mesének. Lilian Schmidt, Adi Endre, Karácsony. Harang csendül, ének zendül, messze zsong a hála ének. Az én kedves kis falumban karácsonykor magába száll minden lélek. Minden ember szeretettel borul földre imádkozni. Az én kedves kis falumba a messiás boldogságot szokott hozni. A templomba hosszú sorba indulnak el ifjak vének. Az én kedves kis falumban hálát adnak a magasság istenének. Mintha itt lenn, a nagy Isten szent kegyelme súgna szállna. Az én kedves kis falumban minden szívben csak szeretet lakik máma. Bántja lelkem a nagyváros durva zaja, de jó volna ünnepelni odahaza. De jó volna tiszta szívből, úgy, mint régen fohászkodni, de jó volna megnyugodni. De jó volna mindent elfeledni, de jó volna játszadozó gyermek lenni. Igaz hittel, gyermek szívvel, a világgal kibékülni, szeretetben üdvözülni. Ha ez a szép rege igaz hitté válna, ó, de nagy boldogság szállna a világra, s a gyarló ember, ember lenne újra, talizmánja lenne a szomorú útra. Golgota nem volna ez a földi élet, egy erő hatná át a nagy mindenséget. Nem volna más vallás, nem volna csak ennyi. Imádni az Istent, és egymást szeretni. Karácsonyi rege, ha valóra válna, igazi boldogság szállna a világra. A nevem Izabella. Két verset mondok. Először az álmomban, a második az icili-piciri. Álmomban hol jártam? Erdőben, s mit láttam? Két nyulat, két szarkát, kap-kap-kap víg harkát. A nyulak füleltek, két lábra leültek, a szarkák cseregtek, cseregve peröltek. A harkály kap-kap-kap-kappantott egy nagyot, ellillant az álmom, még most is sajnálom. Moritz Zsigmond, icili-piciri. Hol volt, hol nem volt, volt egyszer egy icili-piciri házacska. Ott lakott egy icili-piciri kismacska. Volt annak két icili-piciri kisökre. Rákaptak egy icili-piciri kistekre. Csizmát húz az icili-picili kismacska, hová lett az icili-picili barmocska? Bejárja az icili-picili kis erdőt, s nem leli az icili-picili tekergőt. Bejárja az icili-picili kaszálót, s nem látja az icili-picili kaszálót. Rátalál az icili-picili kis tökre, bánatában icili-picili meglökte. Felfordult az icili-piciri tököcske, benne a két icili-piciri ökröcske. Megőrült,
megölelt két icri-picri ökrének, vége van az icri-picri mesének. Luisi, Gárgyonyi Géza, a kutya meg a nyúl. Valamikor réges-régen, a világnak kezdetén, minden állat békességben éldegélt a földtekén. Ki volt akkor nagyobb úr, mint a kutya meg a nyúl? Erdőn mezőn együtt jártak, együtt éltek, együtt háltak. Megosztották, amit fogtak, szóval jó barátok voltak. Egyszer, hogy a tél beállott, és a földre sok hossz állott, azt mondja a füles nyúl, rakjunk tüzet, kutya úr, rakjunk tüzet, aki lelke, ne reszkessünk a hidegbe, nos, a hamar gajat szedtek, tüzet raknak, melegszenek, melengetik bundájukat, eltárfázott űrhájukat. Hely de jó a meleg télen, a havas zord erdő szélén, azt mondja a vidám nyúl, játszunk egyet, kutya úr. Mit játszunk? Tán lakodalmat? Jól van, játszunk lakodalmat. Cincogjunk, mert brumogjunk, ukrándozzunk, táncoljunk. Felszökken hát a víg nyúl, szembe véle, kutya úr. Ukrándoznak, bogáznak, keringélnek, cicáznak. Ha nem íme mi történik, az állatok így regélik. Ahogy ottan ukrándoznak, nevetkélnek, bolondoznak, meglökte a kutyát a nyúl, sűrűsbe ott a kutya úr. Wow, üvölt a kutya. Mit csináltál te, buta? Hogy így rája kurantod, a farkába kaffantod. A nyúl úgy szúvestál magad, farka nélkül tovatal. Nem kergeti a kutya, leégett a papucca. Azóta csepp a nyúlfarka, s mesztem a kutya tapa. Azóta van, hogy a nyúl fut, ha jön a kutya úr. Simon vagyok, és mondom az icsiri-picirit a Moritz Zsigmondtól. Hol volt, hol nem volt, volt egyszer egy icsiri-picsiri házacska, ott lakott egy icsiri-picsiri kis macska. Volt annak két icsiri-picsiri kis ökre, rákaptak egy icsiri-picsiri kis tökre. Csizmát húzott az icsiri-picsiri kis macska, hová lett az icsiri-picsiri barmocska. Bejárt az icsiri-picsiri kis erdőt, és nem leli az icsiri-picsiri tekergőt. Bejárja az icsiri-picsiri kaszálót, s nem látja az icsiri-picsiri kószálót. Rátalál egy icsiri-picsiri kis tökre, bánatában icsiri-picsirit meglökte. Felfordult az icsiri-picsiri kis tököcske, benne a két icsiri-picsiri ökröcske. Megölült két icsiri-picsiri ökrének, vége van az icsiri-picsiri mesének. Én vagyok az Edő, Petőfi Sándor, a anyám tyúkját fogom átcsinálni. Émi a kő, tyúkonyokent a szobában lakik itt bent, lám csak Józsi nyújt át, hogy fölvít a kendolgát. Itt szaladgál föl és alá, még a ládára is felszáll. Eszélybe jut, kotkodásra, és nem verik ki a szobából. Dehogy verik, mint a galambot etetik. Válogatja a kender magban, a kis király sem él jobban. Ez aztán tyúkonyú, hát jól megbecsülje kendolgát. Iparkodjék, de ne legyen ám tojás szűkében az anyám. Morzsa kutya, hegyezd fölöd, hadd beszéljek mostan veled. Régi cseléd vagy a háznál, mindig emberül szolgáltál. Ezután is jól légy, morzsa, kedved ne kapja a tyúkusra. Élj a tyúk a barátságba, anyám egyetlen nyószága. Zsan vagyok. Csukás István, Sön Balázs. Erdőszéli töltövében volt egy ház. Abban lakott hét Sün testvér, Sün Aladár, Sün Piroska, Sün Adorján, Sün Dorottya, Sün Demeter, Sün Tihamér és a legkisebb Sün Balázs. Hogyha jól bevacsoráztak, szűk lett nekik az a ház, és előfordult ilyenkor, hogy kívül rekedt Sün Balázs. Fúrakodott, nyomakodott, morgott, perelt dühöngve. Semmit se ért. Mit tehetett? Lefeküdt a küszöbre.
Telt az idő, múlt az idő, éről és napra nap. Egyre többször fordult elő, hogy a házból a legkisebb kimaradt. Ebből elég, torkig vagyok, kiáltott felsümmalás. Sokan vagyunk, s kicsi nékünk ez a ház. Éppen ezért én elmegyek. Szerbusz néktek, hat testvér. Sön a Ladár, sön Piroska, sön a Dórián, sön Dorottya, Demeter és Tihamér. Miután így elbúcsúzott, fogta magát, elindult. Lába nyomán porzott a vén gyalogút. Így baktatott, így poroszkált, szomszéd tőgyig meg sem állt. Ottan aztán sürgött, forgott, árkotásot, falat emelt, tetőt ácsolt, ajtót szegelt. Mire leszállt a nap, épített egy kaibát. Így né, mondta. Most már végre kényelmesen alhatok. Nem tolnak ki a küszöbre a nagyok. Falevélből ágyat vetett, kényelmesett. Belé feküdt, hordjogott. Csörögtek, s remegtek az ablakok. Éjféltárban vihar támadt, hajlítgatta a vén fákat. Fújt a szél nagy zajalám. Arra ébredt, hogy zörögnek a kaiba ajtaján. Ki az? Szólt kifogva, cogva. Kikopogtat ének idején. Mi vagyunk az? Szólt a kindről. Mi vagyunk a hat testvér. Sünaladás, Sünpiroska, Sünadorján, Sündolatja, Temeter és Tihamér. Elvitt a szél a házunk. Ázunk, fázunk. Engedjél be, ázunk, fázunk. Itt a kin. Csuron víz a kabát rajtunk, és az ing. Jó van, jó van. Szólt Sün Balázs. Jövök már. És fordult a kulcs, nyílt a zár. Betódultak mind a haton, tele lett a kaiba. Kérdezte is Sün Tihamér, mondj csak, testvér, nincs csak ez az egy szoba. Lefeküdtek, s elaludtak. S arra ébredt Sün Balázs, hogy újra kicsi lett a ház, mert az éjjel ide-oda löködve kiszorult a küszöbre. Ennyi, mondta fejvakarva. Mit tehetnék? Megnövök, és akkor talán nem lesz ágyam, nem lesz párnám a küszöb. Ez óriási munka, nem tudom, próbáltatok-e mostanában verset tanulni, de ilyen hosszú verseket, ilyen szép történeteket megtanulni, nagyon szépen köszönjük, és nagyon köszönjük, hogy kiállsz ide, és akkor, ha nem is rögtön jut eszedbe, gondolkodsz és előveszed. Szóval nagyon-nagyon klassz volt. Köszönjük szépen. És most megyünk tovább, a középső kategóriában van nekünk három szavalónk.
de ezt a, hogy ne tapsoljunk közbe, ezt a három szavalót egybe fogjuk meghallgatni. Arany János, a velszi bárdok. Edvard király, angol király, léptet fakó lován. Hagy látom úgymond, mennyit ér a velszi tartomány. Van-e ott folyó és földje jó, legelőin fű kövér? Használta-e a megöntözés a pártos honfivér? És a nép, az Isten adta nép, ha oly boldog-e rajt, mint akarom is, mint a barom, melyet igába hajt? Felség, valóban koronád, legszebb gyémántja velsz, földet, folyót, legelniót, hegyvölgyet benne lelsz, és a nép, az Isten adta nép, oly boldog rajta szír, kunyhoj mind hallgatva, mint meg annyi puszta sír. Edvard király, angol király, léptet fakó lován, körötte csend, amerre ment, és néma tartomány. Montgomery a vár neve, hol aznap este szállt. Montgomery a vár ura, vendégli a királyt. Vadat és halat, és mi jó falat, szemszájnak ingere. Sürgő csoport, száz szolgahord, hogy nézni is tere. És mind, amiket eszép sziget, ételt, italt terem. És mind, ami bor, pezsegve fortul messzi tengeren. Ti urak, hát senki sem kocint értem pohárt. Ti urak, ti velsz ebek, ne éljen Eduard. Vadat és halat, és mi az ég alatt, szemszájnak kellemes. Azt látok én, de ördög itt belül minden nemes. Ti urak, hitvány ebek, ne éljen Eduard. Hol van kizenge tetteim? Elő egy velszi bárd. Egymásra néz a sok vitéz, a vendég velsz urak. Orcáikon, mint félelem, sápadt el a harag. Szó benszakad, hang fennakad, lehelet megszegik. Ajtó mögül fehér galamb, ősz bárd emelkedik. Itt van király, ki tetteidet, elzengi mond az ag. És fegyver csörög, haló hörög, amint húrjába csap. Fegyver csörög, haló hörög, a nap vértóba száll. Vérszagra gyűl az éjjval, te tetted ezt, király! Levágva népünk ezrei, halomba mint kereszt, hogy sírva tallod, aki él, király, te tetted ezt! Mágjára el, igen kemény, parancsol Eduard. Ha, lágyabb énekkel nekünk, és belép egy ifjú bárd. Á, lágyan kél az esti szél Milford öböl felé, szűzek síralma, özvegyek panaszanyög belé. Ne szűj rabót, te szűz, anya, ne szoptass csecsemőt, és int a király, és elérte még a mágiára menőt. De vakmerőn és hivatlanul előáll harmadik, kobzán a dal magára val, ez igen hallatik. Elhult csatában a derék, no hal meg Eduard, nevet ki dicsel ejteni, nem él oly velszi bárd. Emléke sír a lanton még, no halld meg, Eduard! Átok fejedre minden dal, melyet zeng velszi bárd! Meglátom én, és parancsot áld, király rettenetest! Mágjára, ki ellenszegül minden velszi énekest! Szolgái szétszágoldanak ország szerint tova. Montgomeryben így esett a híres lakoma. És Edvard király, angol király, vágtad fakó lován. Körötte ég, földszint az ég, a velszi tartomány. 500 bizony dalolva ment, lángsírba velszi bárd, de egy se bírta mondani, hogy éljen Eduard. Ha, ha, mi zúg, mi éji dal London utcáin ez? Felkötettem a Lord Majort, ha bosszant bármi nesz. Áll néma csend, létszárnya bent, se kün nem hallatik. Fejére szól, ki szót emel, király nem hallatik. Ha, ha, elő síp, top, zene, harsogjon harsona, fülembe zúgja átkait a velszi lakoma. De túl zenén, túl síptobon, riadó kürtön át, 500 énekli hangosan a vértanúk talát. Ja, onnan Szofi. Ah, az anyám tyúkja Petőfi Sándor. Ej, mi a kő? Tyúk anyó, kendőszobában lakik itt bent? Lám, csak jó az Isten, jót áld, hogy fölvitte a kendolgát. Itt szaladgál, föl és alá, még a ládára is felszáll. Eszébe jut, kotkodácsol, s nem verik ki a szobából. Tehogy verik, mint a galambot etetik. Válogat a kendermagban, a kis király sem él jobban. Ezért aztán tyúk anyu hát, jól megbecsülje kend magát. Iparkodjék, ne legyen ám tojás szűkében az anyám. Morzsa kutyánk, hegyez füled, hadd beszélek mostan veled. Régi cseléd vagy a háznál, mindig emberül szolgáltál. Ezután is jól légy, morzsa, kedvet ne kapja tyúkhúsra.
Élj a tyúk a barátságban. Anyám egyetlen jószága. Arany János, a velszi bárdok. Edward király, angol király léptet fakó lován. Hadd látom, úgy mond, mennyit ér a velszi tartomány? Van-e ott folyós földje jó, legelőn fű kövér? Használta-e a megöntözés a pártos honfivér? S a nép, az Isten adta nép, ha oly boldog-e rajt, mint akarom, s mint a barom, melyet igába hajt. Felség, valóban koronád legszebb gyémántja velsz, földet, folyót, legelni jót, hegy, völdet benne lesz. S a nép, az Isten adta nép, oly boldog rajta szír, kunyhói mind hallgatva, mint meg annyi puszta sír. Edward király, angol király léptet fakó lován, körötte csend, amerre ment, és néma tartomány. Montgomery a vár neve, hol aznap este szállt, Montgomery a vár ura, vendégli a királyt. Vadat és halat, s mi az ég, s mi a falat, szemszájnak ingere, sürgőd soport, száz szolga hord, hogy nézni és tere. S mind, amiket a szép sziget ételt, itat terem, s mind, ami bor pezsegve for túl messzi tengeren. Ti urak, hát senki sem kocint értem pohár. Ti urak, ti velsz ebek, ne éljen Eduard. Vadat és halacs mi az ég alatt szemszájnak kellemes, azt látok én, de ördög itt belül minden nemes. Ti urak, hitvány ebek, ne éljen Eduard. Hol van kizengetetteim, elő egy velszibárd. Egymásra néz a sok vitéz, a vendég velsz urak, orcáikon, mint félelem, sápadt el a harag. Szó benszakad, hang fennakad, lehalett megszegik. Ajtó megöl, fehér galamb, őszpárd emelkedik. Itt van, király, kitette ide telzengi, mond az ag. S fegyver csörög, haló hörög, amint húrjába csap. Fegyver csörög, haló hörög, a nap vértóba száll, vérszagra gyűl az éjj vad. Te tetted ezt, király! Levágva népünk ezrei halomba, mint kereszt, hogy sírva tallóz, aki él, király, te tetted ezt! Mágjára, el! Igen kemény, parancsol Eduard. Lágyabb énekel nekünk, s belép egy ifjú bárd. Lágyan kél az esti szél Milford-öböl felé. Szüzek siralma, özvegyek panaszanyjuk belé, ne szűj robot, te szűz, anya, ne szoptass csecsemőt, s int a király, s elérte még a mágjára menőt. De vakmerőn is hivatlanul előáll harmadik. Kobzán a dal magába val, ez igen hallatik. Elhult csatában a derék, no halld meg, Eduard! Neved ki dicsel ejteni, nem él oly velszibárd. Emléke sír a lanton még, no halld meg, Eduard! Átok fejedre minden dal, melyet zeng velszibárd. Meglátom én, s parancsot állt király rettenest. Mágjára, aki ellenszegül, minden velsz énekest. Szolgái szétszágódanak ország szerint tova, Montgomery-ben így esett a híres lakoma. S Edward király, angol király, vágtat fakolóván. Körötte ég, földszint az ég, a velszi tartomány. 500 bizony dalolva ment lángsírva velszi bárd, de egy se bírta mondani, hogy éljen Eduard. Mi zúg? Mi éjjé dal London utcáin ez? Felkettettem a Lord Mayot, hogy bosszant pármi nesz. Áll, néma csend. Négy szárnya bent, sekün nem hallatik. Fejére szól ki szót emel, király nem alhatik. Elő, síp, top, zene, harsogjon harsona, fülembe zúgja átkait a híres lakoma. A velszi lakoma. De túl zenén, túl síp dobon, riadó kürtön áll. 500 énekli hangosan a vértanúk talál. Köszönöm. Ez mindig külön élmény, amikor saját őrsvezetőink, segédtisztjeink szavalnak. Szóval álljunk fel egy pillanatra, és nyújtózunk egy nagyot, jó? Mert nagyon sok vers volt itt. Nyújtózzunk ki, forogjunk egy kicsit. Most jönnek a felnőttek versei.
Béki Bence, és a 10-12 éves korosztályban szeretnék indulni. Csódi Sándor, Romhányi József, a Róka és a Holló. Téma és variációk. Megírta ez opusz, mindannyiunk előtt ismerős ez opusz, mégis elismétlem-e témát pár szóval, majd megtudom néhány variációval. A téma. Fencsücsült a Holló, a dús hársfa ágán, csőrében jó nagy sajt fogyasztásra várván. Éppen arra kószált a ravaszdi Róka, nem vett ő sajtot fagyos szentek óta, hogy a fára nézett, elszállt komor kedve, fölújjongva tört fel mohó gyomor nedve, és szólt álnok bájjal. Tollad, ó, beékes, hogy madár király légy régen esedékes, és a neved Holló, oly olvadó omló. Csak hangod nyíkodag, mint egy rozsdás olló. A dicséret szép szó, ám de a bírálat már olyas valami, mit ki nem bírálat. Így hát a Holló, hogy meggyőzze a dőrét, hangos krákogással tárotta ki csőrét. A sajt lehullott, erre vált a Róka, ezúttal elnyerte tetszését a nóta. Első variáció. A Róka szájában egy jó darab rockfort, megette a felét, de már ez is sok volt. Komoran ült ott fenn a Holló a hársfán, megakadt a szeme mesebeli társán. Nosza, ő is rögtön ravaszkodni kezdett, fondorkodott, tervelt, s az eredmény ez lett. Ha ez nem ismeri Ezopusz meséjét, megadta a sors a sajtszerzés esélyét. És már is megszólalt, cifra ódon módon. Ó, Rókám, ne hidd, hogy táncsak gúnyolódom! Királyi palástnál szebb vörhenyes bundád, le is nyúzzák rólad, mielőtt megunnád. Mégis tekintélyed csorbítja a széjen, hogy hangod megcsuklik fenn a magas cében. Rókánk esélyedtésre, tágra tátva száját, cáfolatul tüstént üvöltötte skálát. De meg kell jegyeznem erről az esetről, hogy a sajt a fára azért nem esett föl. Második variáció. Fencsücsült a Holló, falt sok puszta főrit, annyi azért maradt, majd lehúzta csődit. Lent a Rókánál egy jó nagy ementáli, de faláng gyomra már kezdett ellenállni. Hogy a fára nézett, ez megcsömörnek. Brr, még egy sajt, mondta, vigy el az ördög. Hogy vagyunk? Szólt le a Holló ásítva, és a sajtja lehullott a sejmes pázsitra. Fúj! Vidd el, nyöszörgött undorral a Róka, s amit tett, azóta nevezték el róla. Harmadik variáció. Éhesen gubbasztott Hollunk a hárs ágán, s töprengett az idők változandóságán, éppen arra kószált a bús, sovány Róka, sajt likat sem evett húshagyó keddóta, hogy a fára nézett, könnyeset sóhajtott. Mit ér ravasságom, ha neked sincs sajtod? Nincs, felelt a Holló, rég nem ettem sajtot, viszont dalolhatok, hogyha úgy óhajtod. Tudom, kedvedre volt múltkor is az ének. Sajtal, szólt a Róka, így kell a fenének. Negyedik variáció. Fenn a Holló csőrben egy szép kicsi kvargli, gondolta a Róka, jó lesz kicsikarni. S bár az ezopuszi helyzet elét árult, csak felnézett szótlan, ácsorgott és bámult sóvár szemmel csendben, pedig tudta, ravasz hízelgéssel könnyen sajthoz jutna. A Holló csak várt, odafenn a hársfán, szeme kérdőn függött mesebeli társán. Miért hallgat a Holló? Miért nem szól a Róka, holott más a szokás 2000 év óta? A Róka néma volt, a Holló meg süket. Kérem elnézésüket.
Fogárasi Miki, kettes számú posztoni Bodnár Gábor cserkész csapat, Vörös Márti Mihály, a Vén cigány. Húzd rá, cigány! Megittad az árát, elógasd a lábadat hiába. Mit ér a gond kenyéren és vizen? Tölts hozzá bort a rideg kupába. Mindig így volt a világi élet. Egyszer fázott, másszor lángal égett. Húzd! Ki tudja, meddig húzhatod? Mikor lesz a nyűtvonóbúl bot? Szív és pohár, tele búval borral. Húzd rá, cigány! Ne gondolj a gonddal! Véred forjon, mint az örvény árja. Rendüljön meg a velő agyadban. Szemed égjen, mint az üstökös láng. Húrod zengjen vésznél szilajabban, és keményen, mint a jégverése. Oda lett az emberek vetése! Húzd! Ki tudja, meddig húzhatod? Mikor lesz a nyűtvonóbul bot? Szív és pohár, tele búval borral. Húzd rá, cigány! Ne gondolj a gonddal! Tanulj dalt a zengő zivatartól, mely nyög, ordít, jajong, sír és bömböl. Fákat tép ki és hajókat tördel. Életet folyt, vadat és embert öl. Háború van most a nagyvilágban! Isten sírja reszket a szent homban. Húzd! Ki tudja, meddig húzhatod? Mikor lesz a nyűtvonóbul bot? Szív és pohár, tele búval borral. Húzd rá, cigány! Ne gondolj a gonddal! Kié volt az elfojtott sóhajtás? Mi üvölt, sír e vad rohanatban? Kidörömböl az égbolt az atyán? Mi zokog, mint malom a pokolban? Hulló angyal? Tört szív? Őrült lélek? Vert hadak? Vagy vakmerő remények? Húzd? Ki tudja, meddig húzhatod? Mikor lesz a nyűtvonóbul bot? Szív és pohár, tele búval borral. Húzd rá, cigány! Ne gondolj a gonddal! Mintha újra hallanók a pusztán a lázadt ember vad keserveit. Gyilkos testvér botja zuhanását és az első árvák sírbeszédeit. A keselynek szárnya csattogását, Prométheusz halhatatlan kínját húzd. Ki tudja, meddig húzhatod? Mikor lesz a nyűtvonóbul bot? Szív és pohár, tele búval borral, húzd rá, cigán, ne gondolj a gonddal. A vak csillag, ez a nyomorú föld, hadd forogjon keserű levébe, és annyi bűn, szenny és ábrándok dühétől tisztuljon meg a vihar hevében, és hadd jöjjön el Noé bárkája, mely egy új világot zár magába. Húzd, ki tudja, meddig húzhatod, mikor lesz a nyűtvonóbul bot, szív és pohár tele búval borral, húzd rá, cigány, ne gondolj a gonddal, húzd! De mégse. Hagy békét a húrnak. Lesz még egyszer ünnep a világon. Majd ha elfárad a vész haragja, és a viszály elvérzik a csatákon, akkor húz meg újra lelkesedve, isteneknek teljen béle kedve, akkor vedd föl újra a vonót, és derüljön zordon homlokod, szűd teljék meg az örömborával, húzd, és ne gondolj a világ gondjával. Én egy kedvenc versemet mondom el a Tollas Tiborból, a Tollas Tibor
igazából az én nagynéném vigyázott a leányára. Szóval ő nem annyira régen élt, ő 56-ban rab volt kommunizmus alatt. Az az érdekesség, hogy mikor rab volt, akkor a börtönben volt, hogy a verseket picit cepikre ráírták, vagy papírokra is eldugdosták a fokrém tubusokba, és valamennyi elveszett. Ő két dologról írt verset, a rossz dolgokról is, amik történtek, de azért a kajáról is nagyon sokat. Azt mondták, hogy ha már börtönben voltak egy hosszú ideje, akkor már nem beszéltek a feleségükről, a szerelmesükről, a gyerekükről, hanem a kajáról, hogy milyenféle ételeket ettek, meg hogy mennyire szerették, szóval arra visszagondolva. Én nem azt olvasom, azt ti majd megkeresítetek magatoknak. Én az elítélteket fogom mondani, ami a pici reményről szól, amit talál valaki börtönben. Na jó, nem hoztam példányt nektek. Jó, ja, már hányszor mondtam. Az elítéltek, Tollas Tibor versen. Igen, csak be kell innen. Fegyelmit kaptam 56 nyarán, mert integettem zárkám ablakán. Föld alá kerültem egy vaksötét cellába, ahol fekete az ég. Fekete hét, félkoszton, éhesen, fény sem szivárgott át a réseken. Csak sarkvidéki éjszaka, csontot termeszte a cellám négy fala. Ég szakadt, csatat a zár, ajtó nyílt, fény hasadt, ott állt az őr. Jaj, már ismertem őt, ki többször megvert esztendők előtt, most szín lett dűvel, míg kiáltozott, a kőre meleg pokrócot dobott. Nevem szólítva, intett szinkosan, miért maradt az árka piszkosan? Előkerült mosorony, Dézsa is, rám mosolygott, így látom még ma is. Rongy alatt illatos csemege, egy pöttyös bögre, lekvára tele. Csak térdepeltem ott a küszöbön, bennem öröm gyűlt, kívül fény özön járt át. Ő szemmel, kézzel biztatott, ott ne hagyjam az ízes falatot. Az asszony főzte, sukta. Nem emelt többé rám kezet, csak felejtsem el. Bólintottam, nem ő volt a hibás, jobban félt nálam, meg ne lássa más. A társa, tisztje, nyeglen nyomozó, kiknek gyilkos minden börtönlagó. Letépte maszkját a boldogtalan, először láttam, ember arca van. Magába szállt, vak, könyörtelen zsarnok eszközet többé ne legyen. A gyilkos ítélt, foglár és fogoly, bűnös büntelen, sorsa összefor. Félhomályban, valató föld alatt, egyémosódott őr és szürke rab. Beszédes árnyék később is kísért, már együtt léptünk, őr is elítélt. Én Kafka Margittól fogok egy verset elmondani. Ő a 19.-20. század fordulónáján élt költőnő, sajnos elég fiatalon meghalt. És ez a verse a Petike jár, ez igazából az anyai szeretetről, illetve annak a különböző aspektusairól szól, a féltésről, a bátorításról, arról, hogy egy anya mennyi mindent megtesz a fiáért, lányáért, gyermekéért. És ez akkor is ugyanígy van, amikor aztán megfordul a helyzet, és már inkább az anya lesz az, aki gyámulításra szorul. Kafka Margit, Petike jár. Két harcsaszájú, picike jószág, butácska, édes gyerek topán, tétova, együgyű, tündéri nesszel, most tipeg által egy ócska szobán. Ébred a szívem játékos kedve, elborít hófehér virágeső, amikor látom a kacagásom hangosan, édesen csapkod elő. Sok régi holmin, szürke íráson úgy fut, iramlik száz furcsa sugár, és én ennek is, annak is kiáltani vágyom. Tip-top, megindult, Petike jár! Még fogja erősen az asztallábat, és nyitva az ajka, és úgy kipirul, hős emberi lázzal, tüzes akarással, e rózsarügyecske megállni tanul. Most elhagyja, és indul előre, hogy csetlik-botlik, mi tévedező. Tip-top, s aprózva, közben megállva, koppan vitézül a törpe cipő. Már ide ér, most nyújtja a karját, csak lassan, okosan, Peti fiam, s megindul szaporán, elesni nem ér rá, előre hajlik, s az ölembe van. Tetszik a játék kezdeti újra, a karszék mellé kerülök én, nagy hosszút lépne, nagy hamar elérne, s fölbillen szegényke az elején. Remeg a szája, sírni szeretne,
Szétnéz, sajnálja-e valaki? Gondolkozik, majd felkér szepegve, s új erővel fog újra neki. Rózsaszín ujját előre tartva, tip-top, így indul óvatosan. Halkan sejpítve bíztatja magát, hogy csak lassan, okosan, Peti fiam. S elnézem hosszan, homályos szemmel, borús káprázat száll reám. Tűnnek az évek, megöregettem. S ím néha erős lépés zaja hallik, jön egy daliási fiú legény. Te vagy, mit adjak? Kávéte, kalácsot? Tip-top, öregesen járom körül én. S míg sok vidám csínyét, nagy küszködését, sorra beszéli, kacagva, vígan, reszketve, ilyetten suttogom elém. Csak lassan, okosan, Peti fiam. Köszönöm. Igen. A kettő onnan jön, hogy a közveti versenyben van egy kötelező, meg egy szabadon választott, és a nagyon buszkók azok már tudják, hogy a kettő. Így is lehetne mondani. Nekem onnan jött, hogy Radnóti Miklóstól mondok két verset. Radnóti Miklós 20. század első felében élt, zsidó származású magyar költő volt. Származása miatt ugye a nyilasok majd a nácik üldözték, többször elvitték munkatáborba, és halálát is 44-ben egy munkatáborból való, koncentrációs táborból való erőltetett menetelés közben lelte. Versei jó részt a Magyarország szépségéről, a feleségéről, de leginkább legtöbb részt a átélt szenvedésekről, a sajátja és a embertársainak a szenvedéséről szól. Radnóti Miklós, himnusz a békéről. Te tündefény, futó reménység vagy te, forgó századoknak ritka éke. Zengő szavakkal, s egyre lelkesebben szóltam hozzád, könnyű léptű béke. Szólnék most újra, merre vagy? Hová tűntél a télből, mely rólad papol, s acélt fenn szívek ellen? Ellened? A szőlő szemben alszik így a bor, ahogy te most mi bennünk rejtezel. Pattanj ki hát! Egy réges-régi kép kísért a dalló szájú boldogokról, de jaj, tudunk-e énekelni még? Ó, jöjj el már, te szellős március, most még kemény fagyokkal jó a reggel, didergő erdők anyja téli nap, lehet be zúzos fáidat meleggel, és állj meg felettünk is, mert megfagyunk. Itt a háború perzselt a télben itt, hol az ellenállni gyönge lélek tanulja már az öklök érveit. Nyarakra gondolunk, és hogy erdeink majd lombosodnak, és bennük járni jó, és kertjeinknek sűrű illatában fájának ad a húrnikész dió, és arany napoknak alján patogó labdák körül gomolygó gombolyag gyereksereg, a réteken zászlós sörényű, csillogó lovak száguldanak a hulló nap felé, és fejünk felett csurrog és sivog a fecskefészkektől sötét eresz. Így lesz-e még? Így? Mert egyszer béke lesz? Ó, tarts ki addig lélek, védekezz! Erőltetett menet. Bolond, ki földre rogyván felkél, s újra lépked, s vándorló fájdalomként mozdít bokát és térdet, de mégis útnak indul, mint akit szárny emel, s hiába hívja árok, maradni út sem mer. Csak kérdezed, miért nem? Még visszaszól talán, hogy várja őt az asszony, s egy bölcsebb, szép halál. Pedig bolond a jámbor, mert ott, az otthonok fölött, régóta már csak a perzsel cél forog. Hanyad dőlt a házfal, kitört a szilvafa, s félelemtől bolyhos a honni éjszaka. Ó, ha hinni tudnám, hogy nem csak szívembe hordom mindazt, mit érdemes még, hogy visszatérni otthon, ha volna még. És mint egykor, a régi hűs verandán, a béke méhez zönge, míg hűl a szilva lekvár, s nyárvégi csend napozna az álmos kerteken, a lombok között gyümölcsök ringanának mesztelen, s Fanni várna szőkén a rőt sövény előtt, és árnyékot írna lassan a lassú dél előtt. De hisz lehet talán még, a hold ma oly kerek, ne menj tovább, barátom, kiálts rám, s fölkelek!
És ez így volt, Fanni várta sokáig, és Fanni nagyon sokáig élt. Radnóci abba a gimnáziumba járt, ahol én jártam, és elmentünk a irodalom tanárunkkal meglátogatni Fanni. Ezek hihetetlen érdekes kapcsolódások, hogyha vagy még ismerünk embereket, akik talán ismerték a költőt, de van olyan, aki talán még a költőt is ismerte. Jó mondom? Livia is szerintem valamit fog nekünk mesélni. Szóval ez a, most hallottunk egy néhány nagyon komoly, szép verset. Ez nem egy olyan lesz. Ezt a verset Kányádi Sándor írta. Ő egy erdélyi költő volt, aki csak 10 évvel ezelőtt halt meg. És hogy Miki célzott rá, 2006-ban jártunk egy csoporttal Désfalván, az ennek a templomnak a testvérgyülekezete, és az nincs annyira messze Nagygalam falvától, ahol Kányádi Sándor született, és elment onnan utána, de nem tudom, hogy öregkorára visszament-e oda lakni, vagy csak éppen ezen a fesztiválon volt ott, ahova mi is elmentünk, és a Désfalvi lelkész nagyon jól ismerte, és csak úgy ismerte, hogy Sanyi bácsi. Úgyhogy úgy lettünk bemutatva neki, hogy Sanyi bácsi, itt az amerikai csoport! De még mondok róla egy-két dolgot, szóval ez a vers, ez a gyerekeknek szól most, ez a verse úgy kezdődik, hogy hogy nem, de egyszer Kolozsvárra jövet, elveszett az úton, el a török követ. Na most ebből mit tudunk meg? Rögtön tudjuk, hogy hát ha követ jön és Kolozsvárra, akkor milyen időről beszélhetünk? Ez modern időben történhetett, vagy valamikor régen? Ki tudja, valamikor régen. Ugye Magyarország 3 részre szakadt, és volt az erdélyi fejedelemség, aminek Kolozsvár egy nagyon-nagyon fontos városa volt, és oda ment volna a török követ. Most egy kis, van nálam egy kis nagyon finom havai csoki, és egy kis csoki jutalomért most felteszek 3 kérdést, aki a vers után tud valamelyikre válaszolni, az kap egy havai csoki. 1. kérdés. A követ, a török tisztek és a szultán váratlan kémiai reakciónak lesz áldozata. Mi lehet ez? 2. kérdés. A szultán nagyon felidegesedik, sőt, dűrohamot kap a vers közben, és kerékbetöréssel fenyegeti a török tiszteket. Miféle büntetés az a kerékbetörés? 3. kérdés. Miért nem akartak vizet adni a követnek? Akkor Kányádi Sándor az elveszett követ. Hogy nem, de egyszer Kolozsvárra jövet, elveszett az úton el a török követ. Pedig egyenest az isztambuli öreg szultántól jött volna, ha megjön a követ, fényes kísérettel, ahogyan csak jöhet Konstantinápolyból egy szultáni követ. Fötte a lovát is, selyembrokát szövet, bíborban, bársonyban lovagolt a követ. Turbánjára forgót, derekára övet, a fényes szultántól kapott volt a követ. Csillogtatta a nap a sok drága követ, éjszaka sem veszhet el egy ilyen követ. S mégis, amint mondják, enyettáján jövet, kámforrá változott, oda lett a követ. Telt és múlt az idő, és a szultánnak szöge ütött a fejébe, hova lett a követ? Se híre, se hanva, kerékbe is törett mindenkit, ha elé nem kerül a követ, halálfia! Mi történik? Halálfia, aki parancsot nem követ, reggelre meglegyen az elveszett követ. Agák, bégek, vasák, ki csak számba jöhet, indultak keresni, hol lehet a követ. Jöttek térrel, durral, és enyettáján jövet, kámforrá változtak, akár csak a követ. És így a mai napig nem tudjuk, az öreg szultántól mi hírrel jött volna a követ. Hódolatot kívánt,
vagy csak a ronyövet? Unkupát szegődni jött volna a követ? Hódoltatni ide ugyan jönni jöhet, de amit kap, aztán viheti a követ. Vihetné, de hol van? Enyed táján jövetel mégsem párolgott kámforként a követ? Gördítsük le hát a titokról a követ. Vénséges vén pinceméjén ül a követ. Az történt, ugyanis enyedre béjövet, szörnyen megszomjazott, s vizet kért a követ. De vízzel enyeden, nagyságos követ, akkor se kíráljuk, ha kerékbe töret. Kortyolt egyet, kettőt, de minthogyha tüzet lett a bortól, egyre szomjasabb a követ. Lement a pincébe, elég is a szöveg. Még most is ott iszik az elveszett követ. Agák, bégek, vasák egyet táján jövet, jutottak a nyomon, ahová a követ. Ott van a szultán is, azt fújja az öreg. Tudtam én, hogy egyszer megkerül a követ. Én is majd folytatom egy rímű versömet, mikor Kolozsvárra érkezik a követ. Addig elmondom, hogy az a klassz mondat a Kányádi Sándortól van, hogy a vers az, amit mondani kell. Biztos olvastátok. A vers az, amit mondani kell. Én nekem módon volt egyszer Budapesten találkozni vele, leültünk egy könyvesboltba, és akkor dedikált is egy csomó saját köteted. Sajnos már egy előző szavaló versenyen azokat kiosztottuk, mint ajándékok. De őrizzük az emléket, tehát tényleg az egyik legnagyobb kortárs magyar költő. Szabó Lőrinc, Marci óriás lesz. Azaz, bocsánat, Lóci óriás lesz. Veszekedtem a kisfiammal. Mint egy óriás, egy törpével. Mint egy törpével az óriás. Lóci, ne kalapáld a bútort. Lóci, hova mész? Mit csinálsz? A gázrezsóról. Lejössz rögtön? Ide az ollót! Nem szabad! Rettenetes. Már megint ledobta az erkéről a mozsarat. Fenyegettem. Hiába szittam, fenyegettem, nem is hederített rám. Lépcsőnek használta. Lépcsőnek használta a könyvespolcokat egész délután. A kaktusz bimbaját lenyírta. És felbolconta a babát. Most nagyobb vagyok, mint te, mondta, és az asztal tetejére állt. Nem bírtam vele. A tönkre nyúzott. De azért tetszett a kicsi. S végül, hogy megrakni ne kelljen, leültem hozzá játszani. Legugoltam, s az óriásból negyed órára törpe lett. Mi volna, gondoltam, ha te is ott lennél lent, mint a gyerek? És ahogy én lekuporodtam, úgy kelt fel rögtön a világ. Tornyok jártak, keltek köröttem, és lábak voltak, csupa láb. És megnőtt a magas, a messze, és csak a padló volt enyém. Mint nyomorult kis rab mozogtam a szoba börtön fenekén. És ijesztő volt oda lentről, hogy olyan nagyok a nagyok, hogy minden tudnak, és erősek, s én gyönge, és kicsi vagyok. Minden lenézett, megalázott,
és hórihorgas vágy emelt fel, fel, mint az első hajóst, ki az egek felé szárnyra kelt. És lassan elfutott a méreg, hogy mégse szállok, nem növök. Feszengtem, mint kis észre sem vett bomba a nagy falak fölött. Tenni akartam, bosszút állni, megmutatni, hogy mit tudok. Negyed óra, és már gyűlöltem mindenkit, aki elnyomott. Gyűlöltem. Ó, hogy meggyűlöltem. És ekkor, zsupsz, egy pillanat, Lóci lerántotta az abroszt, s már iszkol, tudva, hogy kikap. Felugrottam. Te, kölyök! Aztán... Ah, nem baj, mondtam csendesen. És magasba emeltem szegénykét, hogy nagy, hogy óriás legyen. Látjátok, halljuk a verseket, és megjön a kedvünk arra, hogy olvassunk, szavaljunk. Nagyon klassz, amikor már valaki mesélni tud nekünk, aki annyira tudja a verset, hogy már csak úgy jön belőle, ráteszi az extra színeket, átadja az egyéniségét. Ilyen lesz most a Karajcs. Úgyhogy ez a vers egy kicsit nem annyira hosszú, mint kéne lenne az én évkoromnak, de nagyon tetszik ez a vers, és 2 évvel ezelőtt a iskolatáborban tanultam, és még emlékszem rá, és nagyon imádom ezt a verset. Petőfi Sándor, szeptember végén. Még nyílnak a völgyben a kerti virágok, még zöldel a nyárfa az ablak előtt. Te látod amottan a téli világot, már hó takara el a bérci tetőt. Míg ifjú szívemben a lángsugarú nyár, és még benne virít az egész kikelet. Te ime sötét hajam, őszbe vegyül már, a tél dere már megüté fejemet. Ülj hitvesem, ülj az ölembe ide, kibos... Olyan. Elhull a virág, eliromlik az élet. Ülj hitvesem, ülj az ölembe ide. Kibos, kemel... Oh my god. Kebelemet fejemre tevéd le. Fejedet kebelemre tevéd le. Holnap nem omolsz-e, sírom fölibe? Ó, mondd, ha előbb halok el. Tetemimre könnyezve borítasz-e szemfödelet? És rábírhat-e majdan egy ifjú szerelme, hogy elhagyod érte az én nevemet? Ha eldobod egykor az özvegyi fátyolt, fejfámra sötét lobogó lakaszt, én feljövök érte a síri világból, az éj közepén, és oda leviszem azt. Letörleni véle könnyűimet érted, ki könnyeden elfeledít hívedet, és ez szív sebeit bekötözni ki téged, még akkor is, ott is, örökre szeret. És akkor most azzal zárjuk, ez olyan, amikor a zenekar táncra perdül, mert annyira nem bírja a lábuk a sok-sok ritmust, hogy a zsűriből előlép egy hang, és elmond nekünk egy kis verset. Ez az utolsó versünk. Utána kérem az ősvezetők, vigyék ki az tagokat, és lehúzzuk az ászlót, az alatt a zsűri összerakja az eredményhirdetést. Jó? Tehát figyeljünk, ez egy utolsó vers, és utána megyünk ki. Jó, Bognár Erzsébet vagyok, és a Boskola őrshöz tartozom. Már nagyon régóta. És hát nem csak József Attila szerette az édesanyját, hanem én is. És valamiféle hasonlóságot éreztem benne, úgyhogy most elmondom nektek a Mama című verset. Már egy hete csak a mamára gondolok mindig. Megállva nyikorgó kosárral ölében, ment a padlásra, ment serényen. Én még őszinte ember voltam. Ordítottam, toporzékoltam, hagyja a dagat, ruhát másra, engem vigyen föl a padlásra. Csak ment, s teregetett némán, nem szidott, nem is nézett én rá. S a ruhák fényesen suhogva, keringtek, szálltak a magosba. Nem nyafognék. De most már késő. Most látom, milyen óriás ő. Szürke haja lebben az égen, s kékítőt old az ég vízében. Ki tudja, mi ez a kékítő?
Valaki tudja, mi az a kékítő? Fehérítő. Ilyen. Beletették a öblítővízbe, és attól szép fehér lett a köpeny. Mert kék színe volt. Mindegy, jó borozóba. Utolsó kör. Valaki még szeretne szavalni? Petőfi Sándor, füstbe ment terv. Egész úton hazafelé, azon gondolkodám, miként fogom szólítani, rég nem látott anyám. Mit mondok majd először is, kedvest, szépet neki, midőn mely bölcsőm ringatá, a kart terjeszti ki. S jutott eszembe számtalan, szebbnél szebb gondolat, még állni látszik az idő, bár a szekér szalad. S kis szobába toppanék, röpült felém anyám, s én csüggett ajkám, szótlanul, mint gyümölcs a fán.